Ez itt a Mesélj anyádról podcast. Beszélgetések felnőtt gyermekekkel az édesanyjukról. Név nélkül, arc nélkül. Csak az igazság. Hallgass nyitott szívvel. Milyen szó jut először eszedbe anyukádról? Melyik az az egy szó, ami eszedbe jut, ha anyukádról gondolsz? Szigor. Szigor. Hogyha ezt kimondod, ezt, hogy szigor, akkor valami érzelem így előjön benned a testedben? Érzel valamit? Előhoz az emléket is rögtön? Hát végül is tehát hogy meg kellett, amit ő mondott, annak úgy kellett lenni. Milyen volt így gyerekként vele lenni, hogy itt volt ez a nagy szigor? Nem volt egyszerű, mert tehát tényleg ő mindig megkövetelte a dolgokat, és ugye, hogy nekem volt egy húgom is, nekem még arra is vigyáznom kellett, tehát ez nálunk valami, nem tudom, érdekes volt, hogy visszagondolok. Lánynak igen, de volt még egy bátyám is. Igen, na hát ő volt az Isten. Az anyukád jobban szerette a bátyádat? Meg apukám is. Meg apukád is. Igen. Aztán jött a húgom, aki tehát csípőficamos volt, és aztán meg ő lett a kettő között, én viszont lavíroztam a két testvér között. Én voltam. A középső gyerekként kevés figyelmet kaptál, úgy érezted? Igen. Akkor érezted ezt gyermekként esetleg, hogy valami hiányzik neked a kislánynak? Ja, persze. Őszintén szólva, nem tudom neked vagy tehát nem tudom visszaidézni, hogy én valaha ültem-e anyu ölibe. Nem emlékszem rá. És ez hiányzott? Hát biztos. Hát hogy nem. De akkor nem tudtad? Hát akkor persze, hogy nem. Akkor az volt, és azt kellett elfogadni. És azt láttad, hogy a bátyádat mondjuk megölelte, vagy szerette, vagy a húgodat? Nem, hát a húgomat inkább, mivel tehát őtet vinni kellett, mert ugye ilyen kengyelbe volt, őtet igen, de a bátyámat sem, de ő valahogy nem tudom. Ez biztos az ő dolga volt, ezt ő hogy élte meg, vagy hogy nem tudom, de nem, tényleg nem emlékszem rá, hogy valaha is ültem az ölébe. És mikor érezted azt úgy legelőször, hogy ez neked hiányzott? Felnőtt voltál már, amikor ez így megfogalmazódott benned, hogy így ez nekem hiányzott, hogy nem ültem az ölébe? Hát ez amikor úgy elkezdtem dolgozni magamon, tudod, és akkor jöttek elő a dolgok, akkor, mert addig nem volt rá idő. Fel se tűnt, hogy a fájdalmad... Így van, mert utána aztán mivel férhez mentem, más problémák, és fel se tűnt, csak ahogy mikor elkezdtem dolgozni magamon, akkor jöttek elő az a dolgok, hogy basszus kulcs, nem is emlékszem, hogy anyunak a ölébe ültem volna. Mi az, amire szükséged lett volna nagyon gyermekként, és egyáltalán nem kaptad meg? Hát igen, tehát az, ahogy mondott, tehát biztos, hogy hozzábújhattál volna, vagy ha valami, tehát mert minden gyerek csinál valami hülyeséget, hogy együttérzőbbek lettek volna, de nem. Tehát náluk megvoltak a határok, és nem lehetett itt együttérzésről, szó nem lehetett. Nem. Valaha mondták neked, hogy szeretlek, kislányom? Amikor már anyu benn volt itt az otthonban, akkor volt egyetlen egyszer, vagy nem, ez még otthon volt. Akkor jártam ki ápolni, akkor mentem be valamiért a fürdőszobába, és utánam szólt, hogy kislányom, és én megfordultam, hogy biztos nekem szólt. És akkor te hány éves lehettél? 50 fölött voltam már biztos. Tehát akkor olyan hanggal mondtál ezt, hogy kislányom, igen, hogy amit soha. Így van. Erre kellett várnod 50-valahány éve. Így van. Az jól esett akkor ez? Akkor persze, hogy jó esett. Szinte teljesen meg is lepődtem. Hát utána aztán volt még így, amikor itt benn volt az otthonban, akkor volt többször, hogy nem ennyi, akkor már úgy többször mondta, hogy kislányom, de addig soha. Soha. És közben te így lettél anya, és így nevelted fel Igen. Tehát én is követtem el hibákat. Mert ugye, amit hoz az ember, azon nagyon nehéz átmenni, pláne addig még nem kezd el magán dolgozni. Tehát volt egy hiány, hogy hogyan csináld, vagy hogyan add meg te a gyerekeidnek, így van, ami így neked van. sem volt meg. Így van, pontosan. És emiatt szenvedtél sokat anyaként, úgy érzed? Hát utólag már inkább, mert... Amikor benne voltál, akkor... Igen, akkor nem, utólag, mert
mert tudtam, hogy másképp is csinálhattam volna. Csak hát már az akkor már késő volt. Már eltelt az idő. Ami akkor kellett volna, az pont akkor nem volt meg. De talán egy kicsit többet tudtam adni, mint én kaptam, de többet is adhattam volna. is adhattál volna, ha lett volna miből. Igen. Mondtál-e valaha olyat az édesanyádnak, amit megbántál? Mertél-e ilyet tenni? Nem. És esetleg, ha kicsit bátrabb lettél volna, akkor kérdeztél volna tőle valamit? Meg amit nem tettél meg? Nem válaszolt. Tehát anyu nagyon zárkózott te végül is volt. kérdeztél tőle ezek szerint, csak ő nem válaszolt. Nem. Nem a te dolgod. Meg akartál tudni valamit a múltról, gondolom? Így van, azt mondta, nem a te dolgod. Nem a te dolgod. Nem kaptál választ. Nem. Mi az, amit nem mondtál ki neki soha? Úgy szerettél volna esetleg kimondani valamit, de nem mondtál ki soha. Nem igazán tudok neked erre válaszolni, mert soha nem is gondoltam rá, hogy visszaszólhassak valamit, vagy elmondhassak, amit tudom, hogy neki nem jó. Tehát bármi érzésedet, vagy fájdalmadat soha nem merted neki elmondani. Nem. Ami gyötört téged. Azt elmondtad neki, hogy szereted? Hát azt is már csak később. Később. Én is, mert ugye mivel, tehát ha mondtad is volna, tehát ő nem reagált rá. Nem fogadta nem, volna igen, be? Nem fogadta volna be. Nem fogadta volna be. Érezted, hogy nem lehet, tehát olyan páncél volt körülötte, hogy borzasztó. Nem ment be azon a páncélon, a szavaid nem tudtak áthatolni. Nem. Haragszol-e valamiért anyukádra? Nem, már nem. Már nem. De ez is csak, ahogy elkezdtem magamon dolgozni. Tehát addig sok minden volt, ugye, hogy az ember benne volt. Csak amikor megértetted azt, hogy nem tudott többet adni, mert ő se kapott, igen. Akkor úgy már kicsit könnyebb volt. Mit vittél tovább az ő fájdalmából? Érezted-e, hogy viszed az ő fájdalmát? Szerintem biztos, hogy vettem át tőle, tehát tehát ez a síni sem tudásom, ez is mind az övé. Tehát a páncél, ami mondtad, hogy páncél volt anyukád körül, az rajtam is van. Rajtad is van páncél. Szerinted a gyerekeiden is? Talán már nem. Biztos, hogy valamennyi van rajtuk, de annyi vékonyabb? Biztos nem, vékonyabb. Már én rajtam is vékonyabb van, de ő rajtuk akkor több, mint valószínűleg vékonyabb. Nem mondom, hogy nincsen, mert biztos, hogy van, de már közel nem olyan vastag, mint ami. Szerinted anyukád mit kapott az ő anyukájától? Mit tudsz te a nagymamád? Hát sajnos nem sok mindent, csak annyit, amit anyu mindig mondott, hogy nagyanyátok csak a fiait szerette. Ugyanúgy, ahogy anyukád is csak a fiát szerette. Így van. És neked van egy fiad és egy lányod? Igen. És te? Én úgy érzem, hogy én mind a kettőt egyformán szeretem. Hát persze tudod, vannak időszakok, amikor egyik azt mondja, hogy mert azt jobban szereted, a másik, mert azért azt jobban szereted, de szerintem nincs, meg ők egymással is jó kijönnek, hál' Istennek. Igen. Szerinted anyukád mi az, amire nem volt képes, mert nem kapott meg otthonról az ő édesanyját? Hát gondolom, ő sem igazán ülhetett az anyukája ölébe. Szerintem, mert nagymamám is elég olyan zárkózott volt, tehát velünk is unokákkal, tehát őre sem emlékszem, hogy valaha úgy oda. Igen, nem. Nem. Tehát persze biztos, hogy nekik is rengeteg fájdalmuk volt. Tudsz valami nagy családi történetet? Így a családotokban? Hát én csak annyi mindent, mert szerintem ez elég nagy történet, hogy nekik át kellett jönni 47-be, áttelepítették őket. Ott kellett hagyniuk mindenüket. Honnan jöttek? Szlovákiából. Tudod a helyiséget is? Igen. Anyujék Gútáról jöttek, apukámék meg Felsőszeliből. Úgyhogy mind a két részről. El kellett hagyni. Kellett, igen, nem önszántukban.
nem önszántukból, mert az lehet, hogy másképp jött volna le, hogyha önszántukból. És ugye anyujék azok egy kicsit jobb módúak voltak, akkor utána, amikor ide átjöttek, itt meg aztán kulákoknak kiáltották ki őket, és akkor megint mindenüket elvették, úgyhogy nem volt könnyű. Hát nagy veszteségek voltak. Igen, meg anyunak volt még 2 fiú testvére, tehát bátyja ő előtte, és azt mondták, hogy ha ő is fiúnak születik, ő is meghalt volna. Valami olyan betegség, vagy nem tudom mi volt, de 2 bátyjam előtte meghalt. Tehát ez sem lehetett neki. Ez sem. Igen. És ezeket akkor is tudtad, amikor kislány voltál, vagy már csak felnőttként? Csak felnőttként. Megtudtad. És ez segített neked, amikor a családi történeteket? Hát persze, hogy hát könnyebb volt azt megérteni, hogy miért ilyen az anyu. Hogy miért lett páncél, hiszen kibírni a családnak ezt az egész dolgot. Igen. Többszöri veszteséget, ehhez meg kellett keményedni, hogy túléljék. Pontosan. Ezt. Ha most itt lenne anyukád, egy varázslatként itt ülhetne, akkor mi az, amit mondanál neki? Lehet, hogy most mondanám neki, hogy attól függetlenül szeretem őt, meg szerettem is. Olyannak, amilyen volt, mert most már tudom, hogy miért volt olyan. Így van. Mi az, amiért hálás vagy neki? Hát az életemért. Az életedért. Így most ebből a nézőpontból, ahogy most vagy, és amit most tudsz, el tudod fogadni őt úgy, ahogy volt, és olyannak, amilyen volt? Már el, igen. Már el. Már mielőtt meghalt, el tudtam fogadni, és már úgy mentünk, hogy tehát már nem volt bennem semmi olyan, ami igen, tehát meg tudtam neki bocsájtani, mert megértettem, hogy miért volt ilyen. Vele voltál az utolsó időkben is? Igen. Hát utolsó pillanatban nem, mert ugye agyvérzést kapott és elvitték, de előtte való nap még ott voltunk nála. Tehát tudtál tőle köszönni? Mindig, amikor jöttem, mindig úgy köszöntünk. Mindig. És akkor már oda is jutottunk, hogy puszit is adhattunk neki, mert az előtt nem lehetett. Tehát gyakorlatilag a kislányként nem puszilhattad, meg nem ölelhetted? Nem. Amikor volt benned egy vágy, hogy odaszaladhattál volna, akkor megállítottad magadban a mozdulatot? Meg ő is. Mennyi, nem érek rá. Tehát elutasító volt. Igen. Elutasító volt. A páncél, ott volt rajta ez a páncél. Onnan visszapattantunk. És ezt azért már nem hoztad el a saját anyaságodon? Nem. Remélem legalábbis. Úgy láttam téged, igyekeztem. Persze. Megölált, tehát mi már ezt azért csináljuk, meg még amikor kicsik is voltak, tehát minden este jött elalvás előtt volt a puszi, meg minden, meg az ölelés is, tehát azért ezt igyekeztem. Meg, ha nem tanultad otthon? Tudtad? Vagy próbáltam, hogy én ne csináljam azt, amit velem nem csináltak. Vagy hát, hogy... Amit nem kaptam. Igen, amit tehát én nem kaptam meg. Azt, amit nem akarsz. Igen, legalábbis. Sok mindenben, tehát ami tellett tőlem, tehát azért mondom, hogy voltak biztos hibák, amiket én is elkövettem, de azért ezt igyekeztem, hogy ez azért megmaradjon, meg sokat összebújtunk ágyba, meséltek, mit tudom én, tehát igen, azért. Szépen megkérlek, akkor vajon ki tudod mondani azt a mondatot, hogy mintha anyukád még itt lenne velünk, hogy anya, köszönöm az életemet? Igen, anya, köszönöm az életemet. Én köszönöm szépen, hogy beszélgettél velem, és köszönöm szépen a te anyukádnak, hogy te itt vagy velünk a világban, mert nagy kincset adott veled. Köszönöm Én szépen. is köszönöm szépen. Köszönöm.